Tóbiás Erhard vagyok, az Erhard Handmade Instruments-nek az alapítója és az egyszemélyes tagja, munkása, főnöke, beosztottja, takarítónője, minden. Mi volt az első hangszered? Az egy klasszikus gitár volt, szerintem ilyen 3/4-es lehetett. Mióta foglalkozol zenével? Zenével aktívan 16 éves korom óta, basszusgitárral kezdtem, majd átnyergeltem szólógitárra 19 évesen. Mikor jött a famunka az életedbe? 2010-ben, de hogy a famunka, a fát mindig szerettem gyerekkorom óta, hát ilyen kis farigcsálásokkal foglalkoztam, de amikor jött, hogy valamit létre kéne hozni a semmiből, akkor volt opció asztalszék, stb., de az nem annyira izgalmas, és mivel zenéltem, úgy gondoltam, megpróbálok hangszert készíteni. Hát ez erős túlzás volt, mert elektromos gitárokkal kezdtem, és abból is a Telecasterrel, tehát ami a legegyszerűbb konstrukció, és ezzel kapcsolódtam ki, úgymond a munkából. Hogyan tanultad meg a mesterséget? Szerintem még mindig tanulom, és ezt holtig fogom tanulni, tehát mint a zenélés, meg az összhangzata, meg minden, ami hozzá kell, szerintem ez holtig fejlődik az ember ebben. De a legnagyobb előrelépést az jelentette, amikor Temesvári Péter ezüstkoszorús hegedűkészítőmester magához fogadott, és nála tanulhattam a hegedűkészítésnek a mesterségét, pontosabban inkább csak egy szeletét, mert azért ahhoz jóval több idő kellett volna, hogy mindent megtanuljak a hegedűkészítésről, de az egy hatalmas lökés volt a hangszerkészítésben. Onnantól kezdve úgy éreztem, hogy nincs megáll. Tehát jazzgitár, akusztikus gitár, makaferi hangszerek, árstop hangszerek, mandolin, bármi jöhetett. Hol készülnek ezek a csodák? Mesélj kicsit a műhelyről. Itt ebben a műhelyben készülnek. Ez a műhely egy 9 négyzetméterrel indult, egy kis fészerrel, és folyamatosan fejleszgettem, bővítettem a jelenlegi méretére, állapotára, és itt készülnek többnyire hangszerek. Persze van a lakásban is egy kisebb, úgymond nem poros kis műhelyem, de ott inkább csak ilyen összerakási műveleteket, meg kis faragásokat végzek. Melyik a kedvenc hangszered? A hegedű. Abszolút. Hangban, formában imádom. Ez egy valami csoda, tehát ahogy az össze van rakva, ahogy kitalálták. Hogyan szoktál neki kezdeni? Rendelek egy fát. Ez a legegyszerűbb. GLS kihozza? A GLS kihozza általában. Nem, hát a hegedű, az nem rendelek hozzá fát, az meg kellett venni komolyabb régi anyagokat, tehát az csak úgy érdemes. Igazából, tehát a gitárokhoz is a nyakakat, azt nagyon régi anyagokból csinálom. Meg kell rendelni, és körbe kell rajzolni, ki kell vágni, le kell szedni a felesleget, ahogy ugye a Dávid szoborról is tette a kollega, és végül lesz egy hangszer belőle. Hogyan szoktál neki kezdeni a hangszerkészítésnek? Van valami bevált módszer, ami mentén haladsz? Hogyha magam kedvére készítek, tehát nem megrendelésre, akkor várom az ihletet. És látok, volt olyan hangszer, amit csak azért csináltam, egy komplett hangszert, mert megláttam egy gyönyörű tigris csíkos celluloid gitárszegélyt, ezt bindingnak hívják, és mondtam, ehhez kell csináljak egy hangszert. És csináltam hozzá egy rockabilly hangszert, nagyon szép, nagyon jó lett. Mikre figyelsz leginkább a készítés közben? Hogy megmaradjon a szerelem. Ez a legfontosabb. Tehát persze van kötelesség az embernek, főleg ha megrendelőknek dolgozik, hogy el kell készüljön, időre kell elkészüljön, olyannak kell lenni, ami a művésznek az elvárása, de mindezek mellett a legfontosabb, hogy megmaradjon, hogy szerelemből teszem. Persze vannak kötelességek, hogy ki kell jönni akkor is a műhelybe, amikor nincs hozzá annyira kedvem, vagy olyan munkafolyamat van, amihez nincs annyira kedvem, de ezt meg kell csinálni, és utána jön a lendület. Inspirál valaki hangszerkészítést elé? Hát a legnagyobb hatása rám a Temesvári Peti bácsi volt. Tehát az a látásmód, a hangszerkészítéshez való hozzáállás, azt én még nem nagyon láttam sehol. Nagyon nagy hatással volt rám. Tehát emberileg is, az alázat, az a hozzáállás a hangszerhez, akkor a tanítványához,
hogy ez nagyon sokat adott. És ez szerintem a mai napig ez, mint egy muníció él bennem, és megyek tovább. Kiknek készítettél eddig hangszereket? Hát most ezt szeretném úgy mondani, hogy senkit ne sértsek meg, ahogy úgy eszembe jutnak. Volt egy Kanadában élő már házas pár, nagyon aranyosak voltak, és nagyon élveztem az ő náluk 2 hangszerem van. Akkor Benkő Zsolti bluesgitárosnak, aki szerintem Magyarország egyik legkomolyabb blues történelme lassan, a Ferenci Gyurinak a hegedűt, Szabó Attinak a Kossuth Díjas hegedű művész, ő a Csík zenekarnak a primása neki, Heinz Gabi, Petruska Andris, Rutka Robi, és ezek mind hihetetlen nagy szívű emberek, nagyon jó fejek. És rengeteg más mindenkinek, Mezőn Misinek, most már többedik hangszerét, most is készül neki egy külföldre egy pár úriembernek, és bocsánat, ha kihagytam valakit itt a gyors névkeresésben. Igazából nekem mindegyik megrendelőm fontos, mindegyik művész, csak lehet, hogy az egyik nagyobb, a másik kisebb színpadon áll. Mik a jövőbeni terveid? Az elsődleges, hogy megmaradjon az, hogy szerelemből készítek hangszert, tehát annyit vállalok, amennyit jó szívvel el is tudok készíteni, és kialakítani egy olyan portfóliót, amit teljes egészében én vagyok.